Császi Zsoltot köszönhetjük a stúdióban. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Hát nem tudom, mennyire jó a reggele, vagy mennyire összetört a tegnapi jogerős ítélet után. Meglepte egyáltalán ez a forma? Igen, jelentős mértékben meglepett, és igazából nem magam miatt van rossz érzésem, mert nekem se hiányzik ez a marasztó ítélet, hanem az ítélet ez arról szól, hogy a magyar igazságszolgáltatás most ebben az állapotában képes volt egy ilyen justizmódot meghozni. Bocsánat, a nézők kedvéért, így van, hogy azért magával kapcsolatban is teljesen jogos, hogyha rosszul érzi magát. 3, illetve 2,5 év letöltendő börtönbüntetésre ítélte hűtlen kezelés kísérlete miatt a kúria a 2008-as sukrói telekcsere ügyében. Tehát, hogy Miklós 3 év, és ön pedig 2,5 év tettes, vagy bűnös, és bűnsegédként. Harmadfokú ítéletről van szó, mely jogerős. Igen, jogerős, de vannak még azért jogorvoslati, perorvoslati fórumok, amikkel élünk, mind a kúria felé, hiszen a kúria... Kúria felé is van? Igen, erre is van mód. Még tehát akkor is a kúria... Nem csak Strasbourg. Strasbourg is abóvó fennáll. Sőt, az Alkotmánybíróság is, csak hát az Alkotmánybíróságban sok bizalmunk nem lehet, mert hát személy összetétel olyan mértékben megváltozott, hogy az eredeti funkciójának betöltésére attól tartok, hogy nem... biztosan alkalmas. De végig kell járnunk a lépcsőfokokat, meg bízunk benne, hogy hát, ha mégis tévedünk. Visszatérve itt a kúriára, illetve a büntetőjárásra, tehát ez indult 2010-ben a mi meggyanúsításunkkal és egy törvénysértő előzetes eljárással, amire később a bíróság kimondta, hogy törvénysértő. És bocsássam, még egyszer, csak még pontosítjuk, hogy a telekcsere ügylettel kapcsolatban. Igen, ugyanis volt később egy értékaránytalanság. Igen, és később volt egy koncesziós eljárás, aminek a, szintén volt egy polgári peres eljárásos rész, és ezeket keverni szokták, és általában... A büntetőeljárást a polgári perrel, igen, igen, és akkor kettőt ilyen szinkronúszásszerűen alkalmazzák, ami nekünk nem túl szerencsés, és a közvélemény megterjesztésére is alkalmas. Na most a büntetőeljárás bírósági szakasza 2012-ben indult, itt az átérő több alkalma volt szerencsém erről beszámolni, és ez egy alkotmánysértő eljárás volt oly módon, hogy nem a törvényes bíróknál jártunk el, hanem ügyszám csökkentésről tekintettel az Országos Bírósági Hivatal elnöke a legfőbb ügyész helyettesének a javaslatára, ami egyébként eltért az OBH szakmai apparátusának, sőt annak a bíróságnak is a javaslatától, ahova bennünket kihelyeztek, egy kijelölt bírósága vitték az ügyet. Elvonták önöket a törvényes bíróktól? Ugye ez egy alkotmányos kérdés. Igen, meg az emberi jogi kérdés is. Igen. Tehát ettől kezdve már az egész elsőfokú eljárás hát ingatag alapokon nyugodott. Utána született egy rémes ítélet, ami tele volt tárgyi és jogi tévedésekkel, ezt a szegedi ítéletábla tavaly októberben helyére tette. Tehát leírtuk azt, hogy szövegszerű idézetekkel miért nem az történt, ami az ítéletben van, hivatkoztuk a jegyzőkönyvekre, az viszont korrektül volt vezetve, és ennek helyt adtak, és bűncselekmény hiányában felmentettek bennünket. És nagyon fontos, hogy a tegnapi ítélet során a kúria új bizonyítást nem vett fel, és a korábban megalapított tényállást csak néhány ponton változtatta meg. Ez is nagyon fontos, mert Tamással ma reggel azzal kezdtük, hogy a harmadfokon nem folyt újra az. Igen, tehát nem volt új tárgyalás, itt jogi kérdésnek a megítéléséről lett volna szó, de legnagyobb meglepetésünkre a tényállásba belenyúlt a kúria. Tehát ebből komoly szakmai viták lesznek még, hogy erre volt-e joga vagy sem. Főleg oly módon, hogy visszatért az elsőfokú ítéletnek egy-két ilyen azóta megdőlt állítására. És erre van hivatkozással, sőt, hogy még szebb legyen a történet, nem, ugyebár mi ketten voltunk a sor végén, kettőnket ítélték el, de akkor még indult a történet, a gyanúsítottak között szerepel Gyurcsány Ferenc is, hiszen ez egyben egy történelmi per, mert regnáló vagy korábban miniszterelnököt a munkájáért, akkori munkájáért még Magyarországon nem vontak perbe, az utolsó ilyen Nagy Imre volt egyébként. Ezt követően Gyurcsány Ferenc ellen nem emeltek vádat, ellenünk igen, és négyünk közül kettőnket viszont időközben jogerősen felmentettek. Tehát ennek nagyon örültünk, és örültünk, hogy az igazságszolgáltatás ezt meg tudta tenni, és maradtunk ketten Tátai Miklós a korábbi vezérigazgatóról, és így kerültünk a kúriára, hiszen két ellentétes ítélet született, az első és a másodfokú ítélet egymásra ellentétes volt, ekkor lehet harmadfokra menni. Aminek joga van szintén ellentétes ítéletet hozni. Joga van, igen, csak szemben. Itt voltak az olyan furcsa körülmények, hogy kicsit gyorsan ugrott neki a kúria, ahhoz képest, hogy milyen komoly ügyről van szó,
hiszen lényegében egy hónapra kitűzte ezt a nyilvános ülést. Na de pont azért, mert nem vett fel új tényállást, tehát hogy hát megvoltak az iratok. Igen, de azért ezeket meg kell ismerni az iratokat. Ez tehát igaz, és az nem kevés. Az ítéletek, ezzel kapcsolatos beadványok, fellebezések, ez is több száz oldal, meg a jegyzőkönyvekkel együtt több ezer oldal. És főleg annak fényében érdekes lett volna meghallgatni esetleg önöket újra, hogy a másodfok megállapította, hogy az önök vallomásai tényszerűen nem úgy lettek rögzítve, hanem pont ellentétesen. Ez nagyon súlyos, ez javította. Ez egy bírósági megállapítás, igen, nem az önök véleménye. Handó Tündének van egy olyan mondása, az Országos Bírósági Hivatal elnökéről beszélünk, hogy a bírói tévedés és a bírói függetlenség része. Ezzel egyet lehetne érteni, csak hogy itt folyamatosan mi kárunkra tévednek, sorozatosan. Ez már azért nem tévedés, hanem inkább már kicsit sok így a jó. Sőt, nem is tévedésnek tartja, hanem koncepciózusnak, hiszen gyurcsányozásról beszéltek. Igen, tehát volt egy forgatókönyv, amit láttunk, és ezt politikusok mondták el előre, és érdekes módon a nyomozó hatóság meg mindig utólag rakta hozzá a ezzel kapcsolatos dolgokat, no, az általában fordítva szokott lenni. Tehát vannak dolgok, amiket feltár a nyomozó hatóság, és akkor egy fenn a politikusok értékelik, miért ne tegyék meg, hát mindez értenek, ahogy tudjuk. Ez egy ilyen szakma. Mindenhez is. Mindenhez értenek, ehhez is. És azért indult Budai Gyulával, aki a politikai inkvizitorok egyik gyöngyszeme, aki egy évvel korábban látnokként felfedezte az én e-mailjeimet, mindahogy a nyomozóhatóság ezzel találkozott volna. Utána azt láttuk, hogy van egy felépített koncepció, aminek a fő célpontja Gyurcsány Ferenc volt az akkori miniszterelnök, és erre sajnálatos mód Schiffer Andrást, aki nekem akkor még régi ismerősöm volt, és fel tudták használni, és a nevével összehozták ezt a történetet, hogy az ő feljelentésére indul Sukkorról. Ez tényszerűen nem igaz, a nyomozati iratokból kiderül, hogy az ügyészség már fél évvel korábban eredett a nyomozás, mint ahogy Schiffer András a feljelentését megtette volna, és egyébként is más tényállás alapján tette meg a feljelentés, és Schiffer András nem amiatt, amivel Gyurcsány Ferencet meggyanúsították. Később ez a szál elhalt. Nem utolsó sorban azért, mert sem Tátai Miklós nem tudtunk, és nem is akartunk valótlan dolgokat mondani, Gyurcsány Ferencre terhelőleg. Erre azért voltak jelzések, hogy mind a politika szférájából, mind a büntetőjárás során, hogy ez könnyítette volna a helyzetünket. Na most ennek ez nem... Ez egész pontosan hogy hangzott el egykor? Hát például a büntetőjárás során az ügyész jelző, hogy szívesen beszélgetne velem. Na most ilyen a büntetőjárásban nincs, hogy beszélgetünk. Kihallgatás van, jegyzőkönyvezve, védők jelenlétében. Beszélgetés nincsen, egy előzetesben lévő terhelt. És nem élt ezzel a felajánlással? Nem szokásunk ezzel. Tátai Miklós felé szintén hasonló jelzés volt. Tehát lehet ez egyfajta vádalkú. És akkor igen, ez a zsarolásnak van egy ilyen eufemisztikus kifejezés, amiben, hogy vádalkú. Tehát ez volt olyan, akinek lefoglalták a teljes irodáját, nem tudott dolgozni, és felajánlották, hogy kössük vádalkut. Tehát van ilyen dolog is. Visszatérve a történetre, folyamatosan ment a gyurcsányozás. Hát Budai Gyula az akkori Kovács Tamás, aki akkor legfőbb ügyész volt, a Kovács Tamást a parlamentben számon kérte, hogy miért nem indítja meg Gyurcsány Ferenc mentelmi jogának a kiadatása iránti eljárást a parlamentbe. Kovács Tamásban volt annyi gerinc, hogy ezt nem tette meg. Ezt követően erre 2011. szeptember 3-án került sor. A nyomozati iratokból megdöbbenve láttuk, hogy 2011. júliusában, tehát két hónappal korábban már úgy hallgatták ki az amerikai befektetőket, aki a másik fő száll ebbe a történetbe, hogy Gyurcsány Ferenc elleni nyomozás. Tekintett arra, hogy Gyurcsány Ferencnek akkor még élt a mentelmi joga. Nem volt meggyanúsítva. Így nem értettük, hogy akkor hogy lehet Gyurcsány Ferenc ellen nyomozásról beszélni, hivatalos iratokba ezt rögzíteni, tehát nem ilyen kósza e-mailekről beszélünk, ami itt a vád alapja, hanem a saját maguk nyomozás során kiállított hivatalos iratai, és akkor kérdeztük, elnézést, ezt hogy van. Nem kaptunk erre igazából választ, de ez is egy jel volt arra, hogy ja igen, és arra hivatkozás Schiffer András feljelentés alapján, Schiffer András mással jelentette fel Gyurcsány Ferencet azzal, hogy egy jogszabályt, ami kiemelt beruházásra nyilvánította a Sukkorót 2009-ben nem megfelelően hozott meg, azon lehet vitatkozni, de az ügyészség nem ezzel vádolta meg, hanem az, hogy 2008-ban, tehát egy évvel korábban ő döntött, és nem a vagyontanás, tehát elvonta a hatáskörét, ez volt a vád. Erről kiderült, hogy nem állja meg a helyét, és nem is emeltek vádat Gyurcsány Ferenc ellen. A per során volt egy kósza szál, hogy az egyik tanút megpróbálták rávezetni, hogy ő károsult, és így a
Gyurcsány Ferenc féle történetnek az egyik elemét újra élesztik, ez nem sikerült, a tanú nagyon korrektül mondta, hogy ő nem károsult ebbe a dologba, mint magyar befektető, épp ellenkezőleg nagyon örült volna, hogy jönnek a külföldi befektetők, mert akkor ő is a saját befektetése, saját üzletével tudott volna boldogulni, így viszont semmi nem lett. Bocsássa meg, a Gyurcsány féle szállat erősíteni látszik, hogy azzal is vádolják önöket, hogy Gyurcsány Ferenctől kifejezett utasítást kaptak arra, hogy ezt az ügyletet hogyan bonyolítsák, hát, pedig a ez úgy volt, hogy Tátor Miklós, igen, ez hangzott a bírósági tárgyaláson, hogy Gyurcsány Ferenc volt Tátor Miklós főnöke. Ez tényszerűen nem igaz. Tehát a Tátori Miklósnak a főnöke a vagyontanács volt és a pénzügyminiszter. Ez nem ugyanaz, mint amit a Tamás kérdezett, ami ugye a vád, hogy utasításra cselekedtek. Ami protokolláris beszélgetés volt. Igen, tehát a következő, amit a sajtóban lehoztak először, hogy volt egy protokolláris beszélgetés, amit a bíróság tegnap átminősített, hogy ez nem volt protokolláris beszélgetés, és belement egy olyan utcába, ami mind alkotmányjogilag érdekes, mert hiszen mind a résztvevők, tehát a miniszterelnök, a kabinetfőnök mondta, hogy ez egy protokolláris beszélgetés volt, ami sorozatban ment a Suzuki-tól kezdve a Mercedes gyárig mindenkivel. Tehát azokban is nekünk bűnöseknek kell lennünk, hogyha az bűn. Ami arról szól, hogy jön egy befektető, aki kíváncsi a kormányzati szándékra, és ezeket fogadják, mondanak neki valamit, kész, és akkor lesz belőle valami, vagy nem lesz belőle valami. Hát a helyszín is azt erősíti meg egyébként. Ez a parlamentben történt, tehát nem egy sötét lebújba, egy ilyen illegális találkozó helyen, hanem ez a parlamentben történt, ez a Nándorfehérvár teremben. Ez a találkozó, amire később értesültünk mi is. Tehát a Tátori Miklós ott volt, de igazából nem volt ennek jelentősége, nem is tájékoztatott bennünket arról, hogy ott mi történt, hogy történt. Később valaki becsempészte az iratok közé, ez is egy érdekes, hogy hogyan, az MNV-be ennek az emlékeztetőjét. Tehát van egy előterjesztés, aminek van ennyi háttéranyag, és oda bekerült egy ilyen. Ez nagy mértékben befolyásolhatja a dolgot, még csak befejezésre, mert sajnos lejárt az időnk, mindjárt a híradó nem tudjuk tovább nyújtani, hogy mire számítanak, mi lehet a következő, a végső fórum mondjuk úgy, mert most azt mondta, hogy országon belül nem túl sok jóra számít, esetleg az Emberi Jogi Bíróság, Strasbourg lehet a megoldás? Igen, tekintett arra, hogy maga az eljárás a alkotmányos nemzetközi jogba sértő módon indult, másrészt bízunk abban, hogy a kúria korrigálni tudja ezt a hibát, ami talán a kapkodás miénak volt az eredménye. Tehát még bíznak azért a magyar igazság szóval. Bízunk, hát ez a mi dolgunk, hogy bízunk. Ugyanakkor felkészülünk minden lehetőségre, tehát ismételten meg kell ismerkedjünk a büntetés végrehajtási körülményekkel, amik sajnos egy megsemmisítő táborra emlékeztetnek, mind szellemi, mind fizikai értelemben, de ha túléltük, akkor túléljük, majd ezt reméljük legalábbis. Hát érdekesen várjuk a fejleményeket, sajnálom, hogy most nem tudunk tovább beszélgetni. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen. Igen, köszönöm.